hajdúszolgozói tökélyre két tanítási nyelvű általános iskolának jelenleg az igazgatója, eredetileg földrajzrajzfokos tanár. Középiskolámat hajdúszolgozón végeztem, biológia-kémia szakosként vettek fel a gimnáziumba. Itt találkoztam pályámra meghatározó tanárral, a Hegyes Zoltán tanárommal, aki földrajzszakos volt, és a földrajzat úgy megszeretette velem, hogy végül is a főiskolára is így földrajzszakra jelentkeztem. A főiskolát Nyíregyházán végeztem, itt lezajlott különböző kirándulások, országjárás, NDK-ban dolgoztunk, tehát nagyon sok helyen járva. Ez rendkívül jelentő befolyása volt az egész pályára. A munkámat 1974-ben kezdtem, ez azért érdekes, mert én egy évet tervezőként végeztem és közben tanítottam. Egészen több mint 7 évet töltöttem, itt a legjelentősebbek, mint csapatvezető tevékenységem volt. Nagyon sok vándortáborban végigjártam Magyarországot, több mint 3200 km-t kerékpároztam a gyerekekkel. Ennek 1980-ig vége lett, hiszen én akkor átkerültem a megyei kizbizottságra, a kiziskolába, mint tanárnak. Ezt követően egy 3 éves váltás után a Hajdúszolgozós MHS titkára lettem 1988-ig. 1988-ban megpályáztam a hadaszámlálatás és kigazgatói székét, amit akkor sikeresen elnyertem, és ezt egészen 1993-ig tudtam végezni itt. Utolért a rendszerváltás engem is, hiszen akkor alakult új képviselőtestet, mikor végre a megbízatásomnak leváltott, bár maradt a vizsgálat tanítani, és megadott az a sors számomra, hogy 2001-ben ebben az iskolában, akkor már mint a Tököli iskola tanáraként ismételten pályázatot hirdettek, megint igazoltam, és ez egészen a mai napig tart. A középiskolában, mint már említettem is, hogy az akkori földhasználat indítására, akkor nagyon érdekes szociológiai felmérésben vettünk részt 3 héten keresztül Zézés környéki bányásztelepüléseken. Ez tényleg meghatározta nagyon hosszú ideig ez iránti érdeklődésemet. Ez a főiskolán folytatódott, hiszen a Bokortanyákban az akkori tanáraimban, a Halusz tanárról és a többiekkel, Sülőzakar tanárról végeztük a további munkánkat. A jelentősebb nem is változása, mikor mint csapatvezető kezdtem el dolgozni, hiszen adott volt egy 600 fős általános iskola rengeteg programmal lehetőséggel, és a vándortáborok mellett létrehoztunk egy vízi útrajt, amelynek a feltételek biztosítására a Keleti Főcsatorna partján építettünk teljesen önerőből egy vízi bázist. Ez akkor rendkívül érdekes és rendkívül jó volt, tehát ez borzasztó örült neki mindenki. Amikor átkerültem a kisiskolára, ott igazából a szervezésvezetéssel ismerkedtem meg bővőben, és akkor döbbentem rá, hogyha azokat az ismeretekkel én rendelkezem hamarabb, mint csapvezető, picit lehet, hogy másképp csináltam, és ez volt az, ami újabb irányt váltotta, jelentett az életembe, hiszen az MHS-nél már ezeket már tudatosan alkalmaztam, és az akkor ugyan elég szigorú katonai rend uralkodott, de mégis sikerült annyi gazdaságra bevinni karatétól, megindítva vitorlázással, minden mással, aminek a lévén teljesen felugrott ez a dolog, és nagyon-nagyon sok tagunk volt. És 1988-ban azt kell mondanom, hogy ezekkel felvétezve kezdtem az igazgatói munkámat. És ez nagyon érdekes volt, mert akkor egy magára hagyott iskolát örököltem, az igazgató lemondott, és 2 éve már nem vezett az iskolát senki, csak a helyettes, és ennek következtében bizony gondok voltak, és nagyon őszintén meg kell mondani, hogy sikerült 3 év alatt egy nagyon jó iskolával tenni, nagyon fiatal volt a csapat, én is az voltam, hál' Istennek, szerencsére, és igazából ez nagyon jó volt. Amikor már nem voltam igazgató, hanem tanítottam. Igazából akkor tudtam kibontakozni, mint földrajz és rajztanár. Ez nekem nagyon nagy élmény volt, hiszen a földrajzot mindig is imádtam. Rajzolni szeretem, meg tudok is állítólag, hiszen levizsgáztam ezekből, de igazából földrajz volt ez. És akkor kezdtem el dolgozni azokkal a dolgokkal, különösen amikor ugye már a számítógép és az internet is megjelent a tanításoknak a feldolgozása, amit majd aztán mintegy 10 év alatt bontottam ki. A újabb igazgató váltások 2001-kor, tehát a saját iskolámban, amit abba hagytam, folytatni tudtam,
és én csak örülök annak, hogy másodjára is megbízhat az igazgatóságban, hiszen létrehoztunk egy olyan iskolát, amely ma Hajdúszoboszlón és környékén is azt gondolom, hogy már elképítja. Az első igazgatói munkásságom ideje alatt 1990-ben létrehoztuk a házasszony képző szakiskolát, ami akkor egy érdekes színfoltja volt a városnak, és érdekességképpen több mint 60-an jelentkeztek az első alkalomra. Ez csak azért izgalmas, hiszen ugye ma másképpen vélekedünk a szakmunkás képzés és a szakiskoláról. Ez hozzátartozik, hogy amikor ezt megszüntették 5 év múlva, ebből nőtt ki a Hajdúszoboszlói Bocskai Szakmunkás Képző Intézetben az a szakács pincérképző szakközépiskolai osztály, ami mai napig is rengeteg szakembert ad a városnak. Igazából amire én büszke vagyok az az, hogy 2001-ben, amikor megint igazgató lehettem, sikerült a kollégákat ráérezteni arra, hogy ha valami újat csinálunk, akkor abban nagyon sok szép sikert érünk el. Ezért elkezdtük az IKT, tehát infokommunikációs technológiának az alkalmazásra, akkor még egy teljesen idegen dolog volt, nem is így hívták, hanem ugye videómagnón, akkor internet már megjelent, mert kamera, stb. És igazából az első laptopnak a megvétel, ami megint egy kuriózum volt, hogy az első interaktív tábla megvételével indult az iskola egy olyan úton, aminek révén ma már nyugodtan elmondhatjuk, hogy referenciskola minősítésért állunk, teljesen átformálódott a kollégáknak a szemlélete. Sikerült egy olyan vágányra ráállítani őket, ami mintaértékű. Az elmúlt 3 év során több mint 50 iskolának 600 pedagógusra vett részt, és több mint 110 bemutatórát tartanak a kollégáink. Rendszeresen járunk fel Budapestre a különböző IKT tanfolyamokra, különböző IKT alkalmazásokra, LTPP-tára, stb. Tehát azt mondhatom, és amivel rendbüszkén vagyok, tavaly 2012-ben megkaptam a Schuller Network díjat, amit 3 pedagógus kapott ekkor, egy általános iskolában, egy középiskolában és egy egyetemi oktató. Pontosan annak érdekében a digitális írásra, hogy hogyan tudtuk elterjeszteni. Erre vagyok legbüszkébb, illetve arra, hogy mindezt a kollégám megértették, és ma egy teljesen, tehát kimondottan IKT alapon működő általános iskola tevékenykedik úgy, hogy közben 6 évvel ezelőtt a angol kétlennyelvű képzés sikeresen bevezetők, és most nem igazán kell azon gondolkozni, hogy hány gyereket veszünk fel, sajnos el kell küldni a gyereket, ami jelentkezünk van. Én végül is egy pedagógus családból származom, különösen anyai ágon, hiszen anyai ágon egészen az 1800-as évekre visszavezethetően vannak a lemenői pedagógusként, hiszen mind Kántor tanítók ténykedtek, mind Hajdúszoboszlón, mind Hajdúköszörvényben. Édesapám és édesanyám is pedagógus volt, feleségem szintén pedagógus, egy magyar ének szakos, akivel főiskán ismerkedtem, hiszen abban az időben a főiskát nem lehetett elvégezni, feleségét küldtük, amellé a feleség is járt. És azt gondolom, hogy szerencsés választás volt, hiszen a 38. évet töltjük együtt, és igazából azt tudom elmondani, hogy nagyon sokat segített ő nekem abban, hogy ezt a munkát végig tudjam csinálni, hiszen háttér nélkül nem ment volna. Két lányunk van. Zsuzsi, aki a nagyobbik, ő Németországban él fél év és a két gyerekével, Eszter lányom pedig Hajdúszoboszlón, ő a mi iskolában tanító, illetve angol szakon végzett is, tanít nálunk. Az unokák, végül is 4 unokánk van, unokák jelentik azokat a legújabb örömeket, amelyik nekünk már tényleg arra jó, hogy a fejlődéseket tudjuk nyomon követni, és ez tényleg egyébként roppant érdekes. Elég sűrű járnak ki Németországban, hiszen nem nagy távolság, tehát nincsenek úgy elszakadva tőlünk. Igazából a mi szabadidőnk az eléggé kevés, mert amikor a feleségemmel van annyi szabadidőnk, hogy el tudjunk menni, akkor elmegyünk különböző kirándulásokat teszünk, külföldre megyünk, rendszeresen járunk Görögországba. Nekünk ez az igazi kikapcsolódás, hiszen nyáron, hogy amikor a tenger, a nap és a meleg, ez az, ami feltölt az embert és az eleget, de a következő tanévre, nekünk ez nagyon-nagyon sokat jelent. Kertesházban lakunk, ott feleségem imád kertészkedni, én kevésbé imádok kertészkedni, rázsak, hogy a munkám miatt, hát nem is állandóan, de a laptop az állandóan velem van, és rengeteget kell miatt dolgozni, de azt gondolom, hogy ezzel a háttérre ezt minden tovább meg tudom tenni, és csak így tudtam ezeket a sikereket elérni, például a háttérben öttem volna.